10 éve vágom a füvet, mindig magamnak, sosem fizettem érte senkinek, de azt nem mondanám, hogy szerettem. Közben általában podcastot hallgattam, mert ha már el kell tölteni azt az időt, legalább töltsem hasznosabban. Nagyon hatékonytalannak tűnt, hogy tologatom a fűnyírót, bár az tény, hogy jó volt ránézni az udvarra, amikor kész volt. Szóval nem a szeretet vitt rá, hogy megvegyem a robot fűnyírót, hanem az, hogy amióta az okos otthonnal foglalkozom, az egyik első gondolatom az volt, milyen jó lenne, ha ezt a fűnyírást nem nekem kellene csinálni. Vettünk egy robotporszívót is, nehogy szó érje a ház elejét. A robot fűnyíró a következő év nagy vásárlása volt. De mielőtt megvettem, hetekig nézegettem YouTube videókat, szinte minden videó szponzorált volt. Nem lehet ezeket a videókat objektívnak tekinteni, nem tudtam előre, mit fednek el, mit nem. Én ezért a véleményvideóért nem kaptam semmit, ezt a gépet én vettem, ha valami nem tetszik, meg fogom mondani. Ugyanakkor azt is ki kell emelni, hogy mindenkinél más a környezet, mások az igények, ami nekem jó lehet, neked nem biztos, és fordítva. Hogy miért nem tudott ez a robot visszamenni a töltőállomásra, és hogy miért ázik most itt, erről is lesz szó. Szóval hetekig kerestem. Több nagy kategória van a piacon. A dróttal határolt gépek és a drót nélküliek. A drótos rendszer olcsóbb belépő, de ki kell ásni a kert szélét, lefektetni a drótot, és ha valaha át akarod alakítani a kertet, előről kezded. Úgy éreztem, mintha örökre bebetonoznám a jelenlegi kert struktúrát. A drót nélküli kategórián belül is van két technológia, LiDAR és RTK. Az RTK GPS alapú, nagyon pontos, de fás, árnyékos területeken megbízhatatlanabb. Nálam van pár fa és rengeteg kis akadály, ezért a végén a LiDAR-osakra szűkült a keresés. A LiDAR lézeres pontfelhővel méri fel a teret, nincs drót, nincs ásás, a térkép a szoftverben él, és bármikor módosítható. A Mammotion Yuka Mini 2-t választottam, körülbelül 1100 euró. Nem kevés, de nem pénzt számoltam, hanem időt, minden fűnyírás, amit ez a gép helyettem csinál meg, az egy délelőtt, amit a kertben töltök a gyerekkel, vagy egyszerűen csak csinálok valami mást. Ez elég motiváció volt. Megrendeltük, megérkezett 2026. május 8-án. A doboz nem rossz, nem az a prémium unboxing élmény, amit az Apple-nél szoktak mutatni, de rendezett. A gép, a töltőállomás, talajcsavarok, stb. Nem mutatok meg mindent, másik szponzorált videókban úgyis megmutatják. Ez itt a LiDAR torony. Ez az, ami lézerfénnyel méri fel a környezetet. A kerekek jók, terepgumi profilok, nem sima plasztik, volt, ahol a puha talajt rendesen kiásta nekem, amikor elkapart. A vágószerkezet alulról nem egy nagy forgótárcsás kés, mint a hagyományos fűnyírónál, kis pengék ütköző jelleggel vannak rögzítve, ha keménybe ütköznek, elfordulnak. Az app neve Mammotion, iOS-re és Androidra is elérhető, az első indítás egyszerű volt. Párosítás, account, kész, pár perces regisztrációs menet. Következő kérdés, hova rakjuk a töltőállomást? Az ideális helyszín az lett volna, ami a két legfontosabb nyírandózóna között van, onnan hamar ki tud menni a gép mindkét irányba. Logikus. Kivéve, hogy a gépnek kellett valamilyen internet elérés, legalábbis a távolról indításhoz, a szoftver frissítéshez és az értesítésekhez. Hátul nincs access pointom. A ház wifi-je nem ér oda ki. Létezik 4G modul hozzá, itthoni webshopokban is kapható, de nem akartam azonnal extra modult venni, előbb próbáljuk meg wifi-vel. Szóval B-terv. A melléképület melletti betonos plac, ott van wifi, onnan messzebb kell utazni a gépnek a nyirandó területekre, de legalább van kapcsolat. De aztán jött a következő meglepetés. Az app csatlakozásánál csak annyit láttam, hogy nem megy. Nem volt hibaüzenet, csak nem működött. Nem akar csatlakozni a hálózathoz. Kipróbáltam másik Wi-Fi hálózatot, 2,4 GHz-es IoT VLAN helyett az 5 GHz-es normál házi Wi-Fi-t. És rögtön ment. Pedig általában az IoT eszközök jobban szeretik a 2,4 GHz-es Wi-Fi-t. Ez egy kicsit elgondolkodtató. Az 5 GHz-es hálózat hatótávolsága rövidebb, mint a 2,4 GHz-esé, szóval nem ideális hosszú távon, de egyelőre ez az, ami működik. Van egy kültéri access pointom, amit egyébként is fel kell majd szerelnem valahova. Az valószínűleg megoldja majd ezt a problémát, de ez a jövő zenéje. Jó hosszú töltőkábele van a dokkolónak, úgyhogy ezt be tudtam vezetni az ablakon keresztül a műhelybe. Hát ez sem így lesz hosszú távon, de már nagyon kíváncsi voltam, hogyan működik a gép. A gép bekapcsol,
Az app megtalálja. Az első dolog, amit az app kér, járjam körbe a nyírandó területet manuálisan, hogy feltérképezze a határokat, vagy használjam az automatikus feltérképezés funkciót. Na, én az utóbbit meg sem próbáltam, valamint mindenhol azt mondták, hogy ha precíz vágást akarok, akkor manuális térképezés kell. Erről részletesen a következő részben mesélek, mert ott van minden, ami érdekes. Volt pár meglepetés. Ez a kert. Egyenetlen terep, trambulin, hintaállvány lelógó hintákkal, málnacserjék, sziklakert, lépőkövek, 2 kutya. Ez nem az a kert, amit a szponzorált videókban szoktak mutatni, szépen nyírt akadálymentes pázsit. Ez egy valódi használt kert. A következő részben kiderül, hogyan boldogul a gép ezzel a kerttel. Előre szólok, nem ment hibátlanul. Ha tetszett, subscribe. Okos otthon témában az otthonkapocs.hu-n is megtalálsz.